Ott állhatsz órákig. Remek, akkor maradok. Prima. Tehát a rendőrség nem tud a barátod vallomására. Okos fiúka vagy te kis. Eleszel. Na azért. Ne felejtsd el, hogy te akarsz tőle valamit, és Anyu, próbálnának megérteni, hogy nem mindenki örül annak, amit felakasztanak. Akkor mostantól nem szólok bele. Szia, itt vagyunk. Sziasztok. Tessék parancsolni. Továbbra is Nem akarja elhagyni. Nem megint ez a munka, hogy egy elve. Nem tudnék az alatt. Nézd.